Sziasztok, András vagyok, a Pitni.hu Magyarország első midweb áruházának a társalapítója és vezető előadója. Ennél a titulusomnál fogva én leszek az is, aki ennek a csatornának az arca és hangja lesz. Hogy mi mindenről is lesz szó lesz nyilván a midről, nevezzük mézbornak vagy mézsörnek, például a terminológiájáról, a kulturális hatásairól, az Európában és az európai közösségekben betöltött szerepéről, a történelméről, a gyártás technológiáról, a fajtáiról, a fogyasztás módjáról, igazából mindenről, ami a middel kapcsolatos, igyekszünk sallangmentesen és minél több mindent átadni nektek. Ha pedig elég szépen növekszik a kis közösségünk, és elég kitartóak leszünk, akkor a későbbiekben elhozunk nektek neves szakértőket, termelőket, akik az európai és magyarországi mézbor kultúrát meghatározzák, de ez már a jövő zenéje. Egyelőre kezdjük el közösen, tartsatok velünk, kövessetek be, és várok benneteket a következő videónkon. Sziasztok!